Nos, sziasztok srácok, és ebben a mai videóban itt is vagyok újra, és most Minecraftozni fogunk. És parancsokat fogok bemutatni. El is mondom nektek gyorsan. Hú, én laggolok, na mindegy. Itt egy disznó, azt majd később megmutatom. Na, itt van ez a command block, nyugodtan állítsátok meg a videót, hogyha nem látjátok, de itt van, nyugodtan adok rá időt. Jó. És akkor ha ezt a parancsot beírjátok egy command blockba, akkor igen, látjátok, ott csináltam már dolgot, de az ne nézzétek. Akkor kapni fogtok egy gyorsaságot és pár másodpercre. Hát elég gyors. Mindjárt lemegy és mutatom a következőt. Le is ment az effekt. Jó. Itt a következő command blokkos sor. 5 darab command block. Bocsánat, ha be vagyok rekedve. 5 darab command block, és ezek megadják a legópibb effektet. Ezt nyugodtan állítsátok meg, hogy be tudjátok írni. Ez életet ad. Ez regenerációt. Ez nem tudom, szó szerint, szerintem erőt. Ez gyorsaságot. Ez pedig magas ugrást. Oké, átmegyek túlélőbe és megmutatom. Itt van ez a kar, meghúzom, és kaptam plusz szívet. Nem látjátok a chattől, nem baj. Kaptam plusz szívet. Ugye ettől itt. Ettől a command blocktól. És akkor ezt megvárjuk, még lemegy. Addig is. Ha eddig tetszik a videó is, bocsánat, hogy rövid, csak most kitaláltam valamit. Ha eddig tetszik a videó, akkor csapassatok rá egy like-ot, és iratkozzatok fel, mert akkor hozok több ilyet. Ha tetszeni fog ez, akkor ezt lájkoljátok 10, és akkor hozom a következő ilyen videót ezekről. És akkor hozom a következő videót pontosan erről. Ja, és először még ezt megmutatom, ezt csak így unalmamban csináltam videón kívül, hogy csináltam egy olyat, hogy idejövök, ezt akart meghúzom, ledob, mondom ledob, bocsánat, még nem működik teljesen jól, néha beakad, itt ad nekem izét, páncélt, kidob, feldob, és készen van. Még ez prototípus, mert vannak dolgok, amiket még nem csináltam meg. Például ez a redstone rendszer, hogy ott kijön, az jó. Csak az nem jó, hogy ez itt nem jó, szóval ezt át fogom kötni teljesen. De hogy látjátok, teljesen bonyolult a redstone rendszer. És minden ebből az egy fákjából jön ki. És akkor most, ha nem baj, az nem jó, úgy. És akkor most kijövök innen valahogy. Úgy. Rajtról minden effekt. Akkor már jöhetünk is a következőre. És szerintem ezt tetszeni fog nektek. Ugye, ha a gépről játszotok, akkor csak megnyomjátok az L betűt, és akkor beadja nektek a küldetéseket. Na de ennek a parancs segítségével minden achievementet meg fogok kapni. Nyugodtan megvárom még. Megállítjátok és leírjátok. Így és. Beragoltam, srácok. Na de viszont, ha jól tudom, igen. Minden achievement teljesítve van. Tudom, ez ilyen kicsi csalás, de ha ezt látja a Rolix, akkor ne haragudjon, mert tudom, hogy ő mennyit küzdött vele. Láttam a videóját, nagyon sokat küzdött vele. Főleg melyik feladattal? Hát a cicással sokat
meg ezzel is sokat küzdött. A Netherben nem olyan sokat. Hát még az Axolottal küzdött nagyon, az hol van? Meg egy axolotos, hát az, hát egy másik achievementhez. Itt nem küzdött. Nincsen több. Itt a kalandokban, na itt volt nagyon sok minden, ami neki nem volt meg. Például ez az 55 kalandozásra felfedez fel minden biomet, ez nehéz volt neki, azt tudom. Buzogány. És akkor itt van minden. Hát minden szörnyből öljön meg egyet. Ezek voltak, ami nehéz volt neki. Szóval, ha ez látja a Rolix, akkor ne haragudjon meg. Én csak ezt bemutattam nektek, hogy tudjátok. És igen, ja. Gyorsan állítok egy időt. Bocsánat, hogy be vagyok rekedve, nem tudom, hogy már mondtam-e. Jó, és ha még ezt ti nem tudnátok, akkor ugye itt van ez a malac él, és ha itt ezzel vagytok, ezt bekapcsoljátok, ugye, akkor van rajtatok erő. Szóval, hogyha idejöttök, ennyi. Szóval egy ilyen, ennyi. Arra vagyok még kíváncsi, hogy a Warden hány ütés. Látjátok, nekem a legújabb verzióban vagyok. Megnézem, hogy a Warden hány ütés. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15, 15 darab ütés. Azért durva. Ja, és ha nem tudnátok még, akkor ugye én ide most felépítek. És akkor, ha tudjátok, akkor, ha ide beírjátok azt, hogy tick freeze, ezt most nem fogom így beizélni, hanem így leizélem, hogy hívjákozom. És ha én most ide rakok egy csirkét, az lesz az alany, akkor gyorsnak kell lennem. Na. Bettig freezeltem a palit. Szóval most, hát ezek mennek, de ő ennyi volt. Látjátok? Nem tart sokáig. Vagyis, hogy... Ó, ilyet is lehet csinálni? Tick freeze. Az igen. Látjátok, srácok, ez a videó nem csak ennyi, hanem tiszta izgalom. Most csináltam oda egy ilyen falusi tömör. Nem tudom micsodát. És akkor itt van. De szépek. Elvileg ez ilyen megfelel egy kifogyasztós játéknak. Kifogyasztós videónak. De most, hogyha én megfogok egy netherite kardot, és beleütök egyet, akkor mindenki megsebződött. Juhi! És ugye az van, hogy 24 blokkon több, hát egy blokkon 24 entitásnál több nem lehet. Szóval, ha én most még ide pakolok falusiakat,
Pakolok még ennyi adagot. És akkor majd beírom azt, hogy per tick unfreeze, akkor abból baj lesz. Jó, eléggé laggolok már most is, szóval srácok, készen álltok rá, akkor ezért most csapassatok egy lájkot. Oszta. Ki 24 blokknál több falusi nem lehet. Na de azért, hogy majd ide éredjünk, nem azt akarom csinálni, hanem azt, hogy per tick freeze, és akkor megnézzük még egyszer. Srácok, most kihúzom az egeret és püfölni fogom a jobb gombot. Most püfölni fogom a jobb gombot, srácok, mert ez így. Ebből már kör van. Igaz, az egy kicsike ott a falusiak fejénél, teljen már be. Srácok, anyok. Köszönöm. Annyi falusi tettünk ide pont. Én akkor se adom fel. Most itt őket el fogjuk engedni. Srácok, ha készen vagytok erre is csapassatok egy lájkot, mert ez borzasztó lesz. Ezért bekészítem még azt, hogy per kill, és akkor minden entitás. Így ez be. És akkor még gyorsan leteszünk egy ágyat, hogy oda spannoljunk. Ágy. És akkor zöldet, ugye? Oké. Ide mindenből lerakok egyet. Hogy tudjam, hogy mi kell nekem. Amúgy nem is ide rakom őket. Hanem veszek egy ládát. Oké. És belepakolok mindent. Még ami itt van nálam, minden szó szerint. Na srácok, készen álltok? És akkor per tick unfreeze és szét fogok laggolni, de nem érdekel. Azt a... Obama. Na srácok, én azért tettem be ezt a parancsot is, mert... Na srácok, gyerünk.
XP zuhatag. Jó. Na jó van, meg is vagyunk, srácok, szerintem jók voltak ezek a parancsok. Kényszenvedés volt ezt megcsinálni, meg megkeresni, meg beírni. Na, de jó van, srácok. Ha tetszett nektek ez a videó, és szeretnétek több kommentblokkos videót, akkor írjátok meg, hogy milyen legyen a kommentbe. Írjátok meg, hogy kommentbe, hogy milyen legyen, hogy mit írja be a kommentblokkba, ti is mondhattok, vagy írjátok meg, hogy mi legyen a lényege, és akkor azt én megcsinálom nektek. Na szóval, hogyha tetszett a videó, lájkoljátok és iratkozzatok fel, és nézzétek a videóimat folyton, mert folyton érkezni fog új tartalom. Sziasztok!